Üdvözlöm kedves nézőinket! A mai adásban a konfliktusokról fogunk beszélgetni meghívott vendégeimmel, Kisné Kalló Györgyivel, a Zuglói Egyesített Bölcsödék vezetőjével, és Görög Anikóval, a Hétszín Virágovoda vezetőjével. Köszöntelek benneteket! Az egyik régebbi adásban már érintettük a konfliktusokat, és akkor azt mondtuk, hogy erre majd egy egészen külön adást fogunk szentelni. Hát most eljött ez az idő. Tulajdonképpen először tisztázzuk azt a kérdést, hogy a kisgyermek intézményekben mit tekintünk konfliktusnak? Hát, mi a konfliktus nálatok? Nálunk, bölcsödében? Hát gyerek között is lehet konfliktus, mikor egyik elbeszél másiktól a játékát a megkérdezése nélkül, vagy lerombolja, amit épített. Ugyanúgy lehet a kisgyermeknevelővel is konfliktusa, mert ugye valamit szeretne, de nem teljesítik neki. Felnőttek között is lehet konfliktus, érdekek ütköznek, akkor már kialakulhat egy konfliktus. Hát most kimondtad a legfontosabbat, hogy érdekek ütköznek. Szerintem ez az alapja minden konfliktus helyzetnek, igen, hogy az eltérő érdekek, nézetek csapnak össze. Óvodában van ezen kívül még valami, vagy ugyanezek jellemzőek? Hát végül is ugyanezek vannak, ugye igen, a fogalomtisztázása érdekében igen, tehát amikor két fél vagy két csoportnak a nézetei ütköznek, konfliktus keletkezik, ugye akkor keletkezik konfliktus, vagy feszültség van, vagy nem egyetértés történik, és akkor beszélünk konfliktusról. Hát a területeit, az Györgyi nagyon jól elmondta, ugyanezek vannak az óvodában is. Elsősorban ugye nekünk feladatunk a gyerek-gyerek konfliktus, vagy gyerek-felnőtt konfliktus kezelése, de hát mint vezetőként mindannyian tudjuk, hogy azért a felnőttek között, dolgozók között, vezető dolgozók között is előfordulhatnak konfliktusok, amiket hát természetesen kezelni szükséges. Ha most csak a gyerek-gyerek közötti konfliktusról beszélünk, a bölcsödében mennyire jellemző ezeknél a kisgyerekeknél, hogy konfliktusba keverednek? Inkább a beszoktatás alatt, vagy utána egy kis idővel, mert ugye mindenki családból jön, főleg, hogyha egyke gyerekek, akkor mindent ő megkap otthon, de itt viszont osztoznia kell mondjuk egy játékon, és míg ezt megtanulja, ezt a folyamatot, addig előfordulhat konfliktus. És az óvodában? Az óvodában is ugyanezek tehát hogy én azt gondolom, itt csak a korosztály változik, egy picit idősebbek a gyerekek, de maga a konfliktusok azért hasonlóak. Én mindig azt szoktam mondani, hogy nagyon fontos, hogy ne besöpörjük a szőnyeg alá a konfliktusokat, hanem igen, mindig legyen megoldás, valamilyen megoldás. Törekedjünk arra, hogy a konfliktusokat, azokat megoldjuk. Igen, a gyerekek nem mindig úgy jönnek be az intézményekbe, hogy ők tudnak megoldani problémákat, ezt sajnos nekünk kell sok esetben megtanítani nekik, és hát ez nagyon fontos feladatunk, hogy hogyan tanítjuk meg őket, milyen módszerekkel, milyen eszközökkel. És minden konfliktust fontos lerendezni, vagy vannak olyan konfliktusok, amiket jobb, ha hagyunk valamilyen nevelési, pedagógiai, vagy tehát bármilyen céllal? Egy ideig biztos, hogy hagyod, mert rögtön nem avatkozol bele a konfliktusba, de egy idő után meg figyelemmel kísérje leve, hogy milyen típusú konfliktus. Tehát mikor már eldurgul a helyzet, vagy harapás a vége, azért mindig közbe lépnek a kisgyermeknevelők. De mondjuk, hogy még egy kis veszekedés van, és meg tudnak egyezni, akkor addig azért nem. És akkor utána természetesen megbeszélik. Vagy mikor sír a gyerek, akkor rögtön oda mennek. Tehát a sírás az már egy jelző. Hát igen. Valami komolyabb gond van. Egy sérelem érte, igen, megbántódott, vagy ellökte. Mondjuk a picik azért egyből sírva fakadnak, hogyha nagy része legalábbis egyből sírva fakad. És az óvoda? Igen, tehát én azt gondolom erről, hogy a konfliktus, ami az emberekben az van benne, egy konfliktus, az egy probléma, ott mindenféleképpen fájdalommal, sírással, egyéb dolgokkal jár. De én azt gondolom, ha más szemszögből nézzük meg, ugye konfliktusok által azért fejlődik a személyiségük, megtanulnak bizonyos dolgokat, persze ehhez kell, hogy a felnőtt ott legyen, kövesse,
De így is felfoghatjuk, hogy ezáltal megtanul olyan dolgokat, ami meg jó, hogy megtapasztalhatja a konfliktus által, mert megtanulja megoldani a problémát, megtanul együtt játszani, megtanul egy csomó olyan dolgot, amihez lehet, hogy szükség van egy-egy konfliktusra. Tehát, hogyha ilyen szemszögből nézzük, akkor viszont lehet jó egy konfliktus. Nem feltétlenül mindig rosszul jövünk ki belőle, de fontos a felnőtt felügyelete és segítsége, hogy ezt meg tudják oldani, vagy megtanítsuk őket megoldani. Meg a családi háttér szerintem, ami még fontos, hogy milyen közegből jön a gyerek, mert vannak olyan gyerekek, akik egyből sírva vagy harcosabbak esetleg, másképp reagálják le, de vannak olyanok, akik azért visszahúzódnak egyből. És ez a család is befolyásolja. Főleg hát elsődleges. Meg mit lehet neki a családban? Így van. Tehát, hogyha mindent megengednek neki a családban, és bekerül egy közösségbe, és itt már azért egy bizonyos szabályrendszer elkezdődik a bölcsőjében is, és nem az van, amit ő akar, akkor neki az már konfliktus. Lehet, hogy sírva fakad, lehet, hogy hisztizni fog, valami reakciója biztos lesz rá. Akinek otthon más szabályok vannak felállítva, és tudja, akkor az is másképp kezeli szerintem. Igen, sokkal nehezebb helyzetünk van akkor, hogyha egyfajta nem megfelelő konfliktus kezeléssel érkezik a gyerek. Amit Györgyi mond, nem egyetértek vele, tehát ott tanulja meg a családi közegbe először, hogy bizonyos helyzeteket, konfliktusokat hogyan reagál le maga a szülő, hogyan várják el tőle, hogy ő hogyan reagáljon. Ha nem jól működik ez a családban, vagy rosszul, akkor nekünk sokkal nehezebb dolgunk van idézőjelbe átszoktatni arra, hogy egy-egy helyzetet hogyan oldjon meg. Tehát akkor ez sokkal nehezebb az intézményben már. Említetted, hogy főleg az egyke gyerekeknél okoz gondot, tehát a óvodában is ez a tapasztalat, hogy akinek van testvére, az úgy jobban fölvértezve kerül be az óvodába, vagy teljesen mindegy, mert az óvodai konfliktusok egészen más szituáció, mint az otthoniak. Igen, ez érdekes. Biztos, hogy a kicsiknél, igen, ott az egykesség az jobban kijön. A testvéreknél, mert ugye mi hozzánk azért már úgy érkeznek a gyerekek, hogy idősebbek, vagy közben születik testvér. Ugye ezért a testvér is okozhat olyan konfliktust, amit aztán ott mehet közben jön ki, és nekünk kell kezelni, és nem biztos, hogy mindig a szülő ezt jól tudja kezelni. Erről szerintem mindannyian tudnánk beszélni, hiszen van a gyerekünk, hogy vagy az van, hogy hagyd rá, mert ő a kicsi, vagy a nagy, tehát hogy vagy azt mondja, hogy akkor te vagy az okosabb, hagyd csinálja, tehát ez sem jó taktika, tehát egy csomó ilyennel érkeznek a gyerekek, és azért nekünk ezeket ott finomítani kell, csiszolgatni kell, kezelni kell. Tehát igen, tehát ez se biztos, hogy csak az egyke gyerekeknél, sokszor a tesóknál is, hát hiszen azt is tapasztaljuk, amikor két testvér esik egymásnak, tehát azért az sem ritka, én azt gondolom, sem a családokban, óvodában azért ilyen nincs, mert erre figyelünk, de azért családoknál látunk olyat, hogy igen, a két tesó esik egymásnak, meg szülő el is mondja, hogy hát borzasztó, hogy otthon mit művelnek. Hát ez való, igen. Tehát... És ez különösen akkor éreződik ki, amikor egy csoportba kerülnek. Mert ugye az osztatlan, illetve hát vegyes csoportokba ott előfordul, hogy ott vannak az egy, másfél, akár két év különbséggel született testvérgyerekek. Igen. És ez lehet jó is, meg lehet rossz is, tudjuk. Ugye ez megint a gyerek személyiségétől függ, mint ahogy maga a konfliktus kezelés is az ő személyiségétől függ. Györgyi érintette, egy higgadtabb, egy nyugodtabb természetű kisgyerek másképp kezel egy konfliktust, mint egy temperamentumosabb, nagy isten, hiperaktív, és magatartás problémás, vagy tehát az biztos, hogy másképp fog lereagálni egy konfliktust. És hát a tesóknál is van, akinek ez nem okoz gondot, terelgeti, óvja, figyeli, megpróbálja megvédeni a tesóját, ami nem biztos, hogy jó, mert akkor nem tanulja meg, hogy hogyan kell neki rendezni az ő problémáit. Neked van, aki meg éppen az ellenkezőjét teszi. Igen. És hogy lehet csökkenteni azt, hogy egyáltalán kialakuljon konfliktus? Itt említetted szintén, Györgyi, hogy a kicsiknél például küzdenek egy-egy játékért, vagy bármilyen egyéb tárgyért, amit szeretnének megkapni. Mi a módszer arra, hogy minél kevesebb legyen ez a fajta konfliktus? Hát eleve a napirendet is úgy alakítjuk ki, hogy mindenre legyen elegendő idő, tehát ne legyenek a gyerekek úgy, hogy most időszükében vannak, elegendő játékot biztosítunk, tehát mondjuk nem csak egy autót, hanem buszat, tehát többfajta autót,
hogy mindenkinek jusson játék. Tehát azért ez csökkenti a konfliktusok kialakulását. Régen, helyet, tehát maga az, hogy, terük, igen, hogy például a sarkokat is úgy alakítjuk ki, hogy az építő sarok mellé nem rakunk asztali játékot, azt egy másik, akkor igazából ott zavarják egymást. Babakonyhát kialakítunk, pihenő sarkot. Régen, amikor én még pályakezdő voltam ugye a 70-es években, akkor elterjedt az a nézet, hogy kis csoportba, annyi autó kell, ahány fiú lesz a csoportba. Hát most már ez gondolom nem így van, legalábbis én nem emlékszem, hogy az utolsó években ez bármikor szóba került volna, de akkor például ez lehet, hogy azért volt, hogy a konfliktusokat, főleg a fiúknál, akik hajlamosabbak esetleg a negatívabb konfliktus elintézésre, hogy elkerülhető legyen. Hát nálunk is úgy van, hogy a alapjátékokból mindig a létszámnak megfelelő. Na, hát akkor nem tévedtem. De nem csak úgy, hogy autó fiúknak, vagy baba lányoknak, hanem baba jusson fiúknak is. Tehát hogyha van 12 gyerek, akkor 12 minimum, baba? Minimum, az, 12 baba, de nem egyforma babákra kell gondolni, mert jó, akkor van hát különböző minden fajtájú babák, de minimum annyi, amennyi a csoport létszám. Uh-huh. És már nincs. Hát ez az óvodában biztos, hogy nem így van. Ez az óvodában picit nehezebb, igen, mert ott azért tudjuk, hogy magasabbak a létszámok, és azért ott nem lehet, igen, 25 baba, meg 25 autó. Tehát, hogy igen, de azért más a korosztály, tehát azért azt se felejtsük el, hogy másképp működnek azért a 3-6 éveseknek, másképp a nullától, vagy nem tudom, mikortól mennek most már, remélem nem nullától, de azért elég 6 hónapos kortól, igen, a gyerekek, tehát ott is mások az igények. Igen, egyetértek ezzel, hogy nagyon fontos a hely, hogy legyen terük a gyerekeknek, az, hogy legyen megfelelő eszköz, mennyiségű eszköz, bár az is jó, hogy azt is megtanulja, hogy nem mindjárt az övé az, amit, mert hogy otthonról az van, van egy eszköz, ez az övében, amikor elveszi, itt ezeket kell megtanulni a konfliktusok által esetleg, hogy igen, meg kell osztani, oda kell adni, nagyon fontos, a legfontosabb szerintem a napi rend, szokásrend kialakítása, tehát azzal nagyon jól el lehet kerülni a konfliktusokat, hogyha szabályok le vannak állítva, mit mér, és hát ami megint egy következő tém, ez a következetesség, tehát azt be is kell tartani és tartatni. Akkor azért lehet csökkenteni, én azt gondolom, a konfliktusokat. De hát ehhez elengedhetetlen a személyisége és a nevelőnek. És a pedagógus, így van, ja, aki ott van, ugye a kisgyermeknevelő, illetve az óvodapedagógus, vagy a egyéb segítők. Így van, se feleskezzünk meg, hiszen ők is ugyanúgy részt vesznek a gyerekekkel kapcsolatos tenni. Valóban most gondolok itt a gondozási feladatokra, például az óvodába. Így van, meg az érzelmi biztonságok, az még mi az a személyiség jegy, vagy tulajdonság, ami alkalmas, igazából alkalmas arra, hogy egy olyan légkörű csoport legyen, ahol mondjuk valóban minimálisak a konfliktusok. Függ egyáltalán a pedagógus személyiségétől? Akkor persze. Inkább így kérdezem. Hát ez egy nyugodt, kiegyensúlyozott felnőttekre. Van még szükségünk, mindent megteszünk annak érdekében, hogy ne legyenek a dolgozóink frusztrálva, tehát azért megpróbáljuk nekik a munkakörülményeket is úgy biztosítani, hogy jól érezzék magukat a munkahelyen. Mindenkinek vannak azért problémái, ez tény. Azt kell megtanulni szerintem a pedagógusoknak, kisgyermeknevelőknek, óvónőknek, hogy a otthoni problémákat próbáljuk meg kint hagyni. Mert hogyha behozzák, akkor lehet, hogy a csoportot rá... Tehát a gyerekek annyira megérzik, hogyha feszült a kisgyermeknevelő, hogy átveszi. És ez azért nagyon sok továbbképzésünk van ezzel kapcsolatban, meg a kiégésről. Tehát aki csinálja ezt a monoton munkát egy idő után, a kiégés veszélye fenyegeti, ezért tartunk továbbképzéseket, elmennek ők is. Más kerületbe is elmehetnek ki, zökkennek ebből a mindennapokból. Tehát mi megpróbáljuk, mint munkáltató ezt biztosítani a számukra. És mennyire számít, hogy az, aki a gyerekekkel foglalkozik, hogy viszonyul a konfliktusokhoz? Hát gondolok itt arra, hogy ugye ez azért eléggé köztudott, hogy vannak úgymond a jó konfliktus tűrő képességű emberek, vannak ugye a konfliktus kerülő emberek, vannak, akik azonnal durrannak, azonnal ugye ráugranak, ahogy valami probléma van.
hogy ez mennyire befolyásolja azt, hogy hogy kezeli mondjuk. Hát én azt gondolom, hogy igen, egy középutat kell megtalálni. Tehát nem kell rögtön beavatkozni, ezt azt hiszem György érintette is az előbbiekben. Tehát fontos egy picit hagyni, hogy azért ők maguk próbálják a konfliktusaikat megoldani. Persze, mi sem vagyunk egyforma személyiségek, mint ahogy a gyerekek sem. Van, aki hirtelenebb, hirtelen lép közbe, de én azt gondolom, hogy az a jó, ha egy középutat találunk, és csak akkor avatkozunk már bele, amikor akár életveszély van, akár balesetveszély van, akár tényleg látjuk, hogy hagyhatjuk még ezt fél órán kezdve, akkor se fognak egyről a kettőre jutni. Természetesen akkor be kell vetni azokat a konfliktus megoldó módszereket, amikkel ezek a konfliktusok helyre tehetőek. És ami nagyon fontos, hogy ugye ott is vannak azért, gondolom, dadus nénik, meg gondozó nénik, nálunk is vannak ugye pedagógus, dajka, pedasszisztens, a három embernek azonos legyen az elvárás egy konfliktus kezelésnél. Tehát elő se fordulhasson, mint néhány családban azért tudjuk előfordulni, hogy anya megengedi, apa megközbeli, vagy más gondol, vagy igen, fordítva, itt nem lehet az. Tehát hogyha megbeszélik egy csoporton, hogy így kezeljük, akkor mindenkinek ugyanúgy kell kezelni, mert akkor működik jól a dolog szerintem. Hát ez nálatok is így van, már ugye eleve a két kisgyermeknevelő, és akkor plusz dajka. Ugye ott van a dajka, tehát nálatok is azért megvan a óvodába, akár a negyedik személy is bejöhet ugye a pedasszisztens személyébe, hogyha mondjuk állandóra oda van rendelve, mert van egy sajátos nevelésigényű gyerek, vagy egy eleve egy teljes kis csoport, és azt mondjátok, hogy ott segítsen. Említetted a konfliktus megoldó módszereket, mik ezek? Tehát, hogy mi az, ami biztos, hogy bevált a gyakorlatba, és tudjátok ajánlani otthonra is? Hát ugye elsőként én, vagy nem elsőként, mert ugye nincsen elsőként, kinél mi válik be. Nagyon fontos szerintem az a meggyőzés, a beszélgetés, az elterelés, hogyha olyan konfliktus van már. És én mindig azt mondom, hogy alap, hogy és el kell mondani, néha egy büntetés is bejön, ami enyhébb persze az óviba, tehát nem olyan jellegű. Ami nagyon fontos, hogy mindig utána beszéljük meg a gyerekkel, tehát tudja a gyerek, hogy a cselekedete miért volt helytelen, és beszéljük meg, hogy ezt hogyan lehetett volna másképp tenni ahhoz, hogy ne legyen konfliktus. Nekem ez nagyon fontos, és még az óviba én szoktam mondani, hogy nagyon jó a konfliktus kezelésekre a drámajáték, a báb, a mesék, tehát hogy ezekben tanító mesék, nagyon jó mesélgyűjtemények vannak, amik pontosan erről szólnak, hogy ilyen helyzeteket tanítanak meg a mese által a gyerekekkel. Hát a drámajáték meg az egyik legjobb, amikor kijátszák, vagy eljátszanak egy-egy szituációt. Szerintem ezt a felnőttek is nagyon élvezik, egy-egy értekezetre be szoktuk dobni, hogy szituációkat saját magunk által kreált szituációkat, konfliktusokat, amiről beszéltünk, eljátszuk. Tehát én szerintem ez jó módszerek. Meg hát biztos van még Györgyi, még tud néhányat esetleg. Kell most ezek jutottak eszembe. Hát gondolom, nem, a drámajáték kevésbé. Nem. Tehát az még életkoruknál fogva nem igazán. Szerepel, mi az, ami egy bölcsődés korosztálynál bejön, mint hát, hogyha a két kisgyerek, mondjuk, hogyha egy játékon beszélszenek, akkor megpróbál fölajánlani a kisgyermeknevel egy másik játékot. Nálunk ugye, hogy nincs büntetés, tehát, hogy ne érezze azt a gyerek, mindig elmagyarázni, hogy a másiknak mondjuk nem esik jó, hogyha lerombolod a várat, amit épített, mert akkor, hogyha a tiédet lerombolnak, akkor neked. Tehát így megpróbálják elmagyarázni. Megszokták igazából, tehát megbékélnek hamar. Tehát megszoktak békélni, és utána már együtt szaladkálnak. Vagy mondjuk a hiperaktív gyerekek is, akik, hogyha nem tudunk kimenni az udvarra, ugye mi nagyon sokat vagyunk az udvaron, ugye nagy mozgás nagyon fontos számukra, hogy fussanak, szaladjanak, és hogyha beszorunk a szobába, akkor viszünk be olyan játékokat, tudod, ami mozgást, labdafürdőt, vagy tölcsét, vagy ilyen szobai csúszdát, tehát viszünk be olyanokat, ahol tudnak nagy mozgásos játékokat is játszani, és akkor azért az is egy picit megnyugtatja őket. Mindig látszik a csoporton, mikor vagyunk udvaron. Gondolom, minél nagyobb egy gyerek, annál inkább a magyarázat, meggyőzés módszere hat, és minél kisebb, annál inkább ez a úgynevezett elterelés, megnyugtatásnak
a módszeret. Vagy igen, másik játékot igen, válaszunk, igen. Gyere, válasz valamit. Tehát. És én még nagyon fontosnak tartom, hogy mind a két félt felett hallgassuk mind a, meg. Mind tehát, hogy ez ugyanúgy a felnőtteknél is, mint hogy a gyerekeknél is fontos, hogy mind a két fél elmondhassa, hogy ő neki mi okozott problémát, mi okozott konfliktust. Tehát ez szerintem egy alap dolog ennél, amikor kezeljük. Hát köszönöm szépen. Nincs köszönjük. És várlak benneteket szépen a következő adásban is. Akkor a nevelési módszerekről, illetve attitűdökről fogunk beszélgetni. Elköszönök a nézőktől, várom önöket legközelebb is. A viszontlátásra.